Üdv mindenkinek, sziasztok! Ahogy múlt héten már említettem, a Volkswagen rajongók örülhetnek, hiszen van velünk Polo is és Golf is. Van amelyik ilyen E, van amelyik I, mindegyiknek a nevében benne van egy GT, már is kezdünk. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Jánosom, nem tudom kihez kell fordulni, de a kisebbikkel fogunk a Pólóval kezdeni. Azt tudom, hogy a Jánosom melyik. Azt nem tudom, hogy melyik őtök van felkészülve a Pólóból, de én azt gondolom, hogy Pólóhoz ért mindkettőtök annyira, hogy el tudjuk mondani, hogy ez a GTI, amellett, hogy megtudtam a tulajtól. Rá is van írva. Ezért tudom. Ugye? Nem, a tulajtól megtudtam, hogy garanciális, igen, tehát hogy igen. Szerencsétlennek azért lefőtt a kávé, hogy idehozta garanciálisan az autót, igen. De mit kell pontosan tudnunk egy mai GTI-ről? Hát ez 200 lovas, 320 Nm és 6 fokozatú DSG, ugye ez azért fontos, mert ez még a régi ilyen olajba futó DSG, ami elvileg a jobb. Úgyhogy ebben még az van, ugye ez már elég ritka, mert a legtöbb Volkswagen termékben már a 7 fokozatú DSG-t adják, ami ugye kisebb fogyasztás ér el, viszont nem annyira strapabíró. Csabi, neked bármi hozzáfűzni valód a Pólóhoz? Azon kívül, hogy a háttérben láttam mozogni egy autót. Hát majdnem VRC, nem? Egy régebbi időben is majdnem. Elég erős a... Egy hátsó hajtás, mintha hiányoztam. Mintha, de egyébként a tulajjal beszélgetve nagyon-nagyon szereti az autóját, és amit tökre megdöbbentett, hogy azt mondja, hogy ha hosszabb országúton mennek, akkor akár ilyen 5,5-re is beesik a fogyasztása, de hogyha normálisan megy városba, országúton, stb., akkor azért ilyen 6,5 környékével el tud járni, hogyha borzalmas a dugó, meg minden, akkor felmegy 7 literig is a fogyasztás, és azért így ez egy GTI felirattal egy ilyen jó kiállású autónál, az szerintem nem egy rossz érték, mert manapság egy ilyen downsizingolt is 3 hengeres borzalom is fogyaszt ennyit, úgyhogy nem megy. Ez legalább megy cserébe, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek rá, mert szerintem a Polo egy nagyon jó méretű és jó kiállású autó, úgyhogy pláne a tömege is stimmel, úgyhogy még akár meglepetéseket is okozhat talán. Sőt, ugye Pólóban mentünk elröttel. Pont ezt akartam mondani, hogy megijesztelek benneteket a Volkswagen-ekre ránézve először is az, hogy ez a 24. Volkswagenünk, de hogy 3 darab Polo van, vagy 2 darab Polo van elől. Egy R5 meg egy RX Supercar. De gondolom ezek nem targetek, viszont a legjobb Polo GTI időnk, ami korábban volt, az egy 50,878. Én azt gondolom, hogy azt ennyi lóerővel talán meg lehet fogni. Hát igen, elég esély van rá, inkább így mondjuk. Ugye Michelin gumi van rajta, az is jó állapotú, tehát ez viszonylag kevésbé leharcolt gumi, úgyhogy van rá esély. Szerintem alapvetően ugye ez a méret, amit mindig azt szoktunk mondani, hogy idevaló ezek a kis hot hatchek. Pontosan. És ugye a GTI az sose ez a legkeményebb irányzat, hanem az alatt egyel. Úgyhogy szerintem alapvetően jót kéne, hogy menjen. Játszátok le, és az első pilóta majd természetesen melegít, ahogy most már ez megszokott. Na, nagy a verseny. Harc van az eredményért. Megyek én. Na, akkor melegíts be. És ugye az a klasszikus kárpita. Igen, az nagyon szép. Kockás. Igen, az nagyon menő, hogy az elsőben is az volt. Mondjuk az még Golf volt. Igen, Golf egy. Milyen szépen csak így helyenként megjelenik benne a piros, olyan decensen van kitalálva. Igen, ez nagyon össze van rakva. Olyan ki van találva. Igen. Erre ki! Ez a kormány se volt szerintem életkorában soha beállítva. Alig mozog. Milyen szép autókat csinált a Volkswagen, amikor még nem mindent a villanyosításra helyezett hangsúlyt. Pedig nem az a pont, amiatt a Toyotánál mondtunk, hogy az Edge-nél, hogy a kilóg a sorból, meg stb. Ez meg pont nem az a üvölteni akarok és kilógni a sorból, csak de mégis kulturáltan szexi. Na most látszik egyébként a melegítésnél, hogy a kasznidőlés az nagyon jó lesz, mert nem egy ilyen mondta is a tulaj egyébként, hogy azért így városban megtalálja az összes ilyen kis HVC, hogy na.
gyorsuljunk. Ezt gondolom, hogy ez a GTI felirat az oldalán megzavarja a lelküket. Igen. Igen, tehát az összes 1.4 szívóval nekiugranak. Hogy most kirugdosom mindegyik dugattyút a kipufogon, kipréselem öreg, csak gyere. Lámpától lámpáig. A mérés. Figyelj, most azért rárugott ott a melegítés közben, azért elindul. A hátulja is így megmozd, nézd meg. Igen. Elveszi a gázt, egyből elkezdi. Meghúzgálja, igen. Érdekes. Pontosan. Pontosan lesz. Pici nyikkanás volt. Igen, és hogy hamar elváltotta a harmadikat. A harmadikat, a másodikat még okén, de a harmadikat túl korán bele. Szerintem azért, mert libbentett egyet János, lehet, mondom, és akkor egyből földdob egy fokozatot. Egyébként meg 65 volt az elért sebesség, azért a Macannak a 81-éhez képest jó, az egy... hát az jó. Más kávéház azért. Más. Igen. Nem hajt eléggé ez. Még dupla teljesítmény, igen. Dupla hajtás. Igen. Akkor mégse olyan rossz tényleg. Jó, igaz. Árban is minimum dupla, de inkább több. Inkább nagyobb a különbség. Érdekes, hogy itt visszaváltott a kanyarba egyet. 108. 108, az nem olyan rossz egyébként. Az nem rossz. Szépen kultúráltan teszi a dolgát. Nekem az a meglepő, hogy ahhoz képest, hogy GT olyan nagyon markáns hangja nincsen. Nem, visszafogott. Küszködik a váltóval. Igen, egy picit. Én azt érzem, hogy ő sem tudja, ő sem tudja, hogy mit szeretne egész pontosan. Már nem János, hanem a váltó. Cserébe, amikor normális váltási idő van, az meg egész gyors. Hát a váltási idő az nem rossz a DSG-nek, csak igen. Úgy tűnik itt a program az nem annyira optimális. Mérés első kör 51,665. Összidő 1 perc 36,822. Hát figyelj, ez a korábbi Polo GT-nél 8 tizeddel lassabb. Igen, ennél jobbat vártunk. Egy picit. Még egy jó pár héttel ezelőtti Passat GT-je, amihez majd ugye a másik autónknak lesz kötődése, még annál is lassabb 2 tizeddel. Azért az meglepő. Az meg, ennél jobbra gondoltam. Emlékszel, azért a Passat GT-je az egy csodás kombi volt. Tehát jó, halálra dicsértük, és nagyon jó. Jó, de itt lesz egy Golf GT-je, majd... Azért lesz, a kettő között is kíváncsi vagyok a különbségre. Figyelj, nem vagyunk elájulva. 8 tizeddel lassabb, mint a korábbi Polo GTI, de ami sokkal meglepőbb, hogy 2 tizeddel lassabb, mint a Passat GT-je kombi változat, ami persze azt nagyon szerettétek, meg nagyon dicsértétek, de meglepő. Mesélj. Valami napkitörés lehetett ott a környéken, mert kb. Minden úgy megzavarodott a kocsiba. Ugyan elindítottam a telemetriát, de leállt menet közben. Felkapcsoltam manuálisba, de nem tudom, hallottátok, egy belehúzott egy harmadikat a rajt után. Igen. Aztán össze-vissza állítgattam menet közben, hogy csináljunk már valamit. Azt láttuk, hogy szenvedsz a váltóval. Igen, de hogy mindenféle üzemmódot kipróbáltam, most a végére rájöttem, hogy S-be kell hagyni, és akkor talán jó. Aha. Amúgy mindenhol egyeneseknek a végén felváltott egyet pluszba, de úgy, hogy ilyen beesett a fordulat. Abban a pillanatban, hogy elengeded a gázt. Igen, tehát és akkor utána a kanyar közben rájön, hogy már mennél, egyszer csak visszavált, és akkor ugye nagyon későn elkezd kigyorsítani. Elvileg kikapcsoltam az SP-t, úgyhogy kiírt mindent, hogy teljesen mindenki van, erre villog, az első kanyarban látom, hogy villog a izé. Azt is néztem, hogy most akkor mit kéne még rajta nyomni, pedig már addig nyomogattam, hogy úgyhogy nagyjából minden nem úgy működött, ahogy kellett volna. Remélem, hogy Csabinak sikerül menni vele egy értelmes kört. Meg akkor ez a Polo GTI napkitörés edition. Csabi, azért csapjunk oda a lovak közé. Nézd rá te is még egyszer a telemetriája, amit elindulsz, mert nekem lehet. Jó. Csak nagyjából mindennel el voltam foglalva, csak a vezetéssel, nem? Igen, úgyhogy a Volkswagenek belüli, vagy Volkswagenek közötti idő az így alakult, egyébként meg a szomorú, hogy egy Honda E gyorsabb nála. Hát jó, az egy elektromos. Meg a nagy kedvenced, a Primera GT, az ezredekre van. Az meg semi-slick gumival volt. Ja, mondjuk az igaz. Veloster Turbo? Az szerintem utcai gumival volt. Igen, az egy széria volt, meg a Ceed GT.
Azok tudod, egyformákat mentek nagyon, és az gyakorlatilag majdnem ugyanaz. Mondom, szerintem ebben még egy kell legyen. Másodpercnek kéne, mert minden volt. Hát főleg úgy, hogy mondom, hogy 50,878 volt a korábbi, ez meg 51,665. Tehát egy 8 van rajta. Tehát legalább azt el kéne érni. Kb. Azt tudja a kocsi, szerintem csak ahhoz az kéne, hogy akkor váltson meg oda, ahova te szeretnéd. Igen. Ez most jelenleg nem jött össze. Ez a rendszer, ez nem áll? Nem állt össze. És mindez kiegészült a telemetriánkkal, ami meghűlt közben, úgyhogy... És azt is próbáltad szerelni? Nem, azt csak láttam, hogy mondom, nem megy. Miért nem megy? Ő se szeret dolgozni. Tudod, amikor matasz lefele, hogy menj akkor ide ebbe az üzemmódba, jó? Akkor legyen manuál, váltogatok. Megint felváltott. Mi az Isten, lenézek, pedig manuálba vagyok. És akkor folyamatosan... Na. Csabi inkább újraindítja a rendszert, úgy látom. Próbálkozik mindennel. Mondom, eleve nagyon bonyolult, mert megnyomod a gombot az ESP-t, először kikapcsolja a kipörgésgátlót, utána még nyomod, akkor a ESP sportra vált, és utána még legalább kb. 10 másodpercig kell nyomni, és akkor kiírja, hogy mindenki van kapcsolva, majd elindulsz, és villog a izé, hogy... A modern világ. Egy GT-ben ne ilyen nehéz legyen már rávenni, hogy... Igen, nem hangzik jól. Kb. 2 gombnyomásra el kéne oda tudni jutni, hogy mindenki van kapcsolva, a váltó a legsportosabb üzemmódban van, azt csókolom, hadd menjünk. És ugye még van a sport üzemmód külön, amit a kijelzőn állítasz be, sportba szeretné menni. Ez nagyjából kétszer rajta. Igen, szerintem neki is most elfölgött és belejavította. Kicsit jobb volt az, hogy nem váltott föl, mert neked 65 volt a gyorsulásod, neki 70, és azért az egy nagyon más. Az már akkor néztem, hogy valami nem stimmel. Tehát, az már azért sokkal többet jelent. A 2-es pont végigforgott volna, majd egyszer csak a 2-es közepén, úgyhogy padlógázon ázol, felvált még egyet. Tudod, ez mi? Micsoda hülyeség. Belülről jobb a hangélmény, kívülről alig van hangja. Pont ezt beszélgettük Csabival, hogy kívülről semmi hangja nincsen, és ez nekem még ami nagyon meglepő azért egy GTI-nél, ami persze nem a vadsportautó, de ez egy sportosabb dolog. 108, ennyivel mentél te is. De hogy én egy picivel talán több hangot várnék. Igen. Belülről jobb? Jobb. Ott jobban hallod, hogy muzsikál. És hátsó egyenes úgy néz ki, mint hogy halad. Igen. Ehhez képest az idő meg nem túl acélos. Meglepő, mert egyébként a kanyaros stabilitás, meg úgy ránézése minden tetszik, és mégis azért az 51-6 picit az... mozgott. Na nézzük, hát halljuk. azért csak valamennyit talált még így. Remélem. Ha váltott jó paszba találta. És első kör 50,840. Összidő 1 perc 915. Akkor megfutotta a régi idejét kb. 35. Konkrétan a réginél, igen, pont ezt akartam mondani, hogy 8 vert meg téged, mert a réginél 4 századdal gyorsabb. 3-mal. 3 századdal gyorsabb. Na. Tehát akkor igazából pont az van, amit mondtál, hogy azt tudja, jobb nem. Igen. Ami érdekes egyébként, hogy egy 1.4 TSI Scirocco az még mindig jobb nála egy 4 századdal. Azelőtt már csak ilyen komolyabb Volkswagenek vannak. Az a nyereség meglett, amit a Jani prognosztizált, hogy ezt a 8-10-et kell tudnia, pont meg tudtad verni a régi GT-it, gyakorlatilag azelőtt van 3 századdal. Tehát 50,849. De így már abban maradtunk magunkkal, hogy így már oké, jobb nem, de legalább az. Élmény?
Koncentrálni kellett, hogy ez így sikerüljön szerintem érdekes módon. De nem azért, mert nehéz vezetni. Benne van az, hogy egyébként meg nem szokták koncentrálni 6-700 igen, máskor csak úgy, ahogy esik, úgy puffan. Nem, nyilván nem. De nem tudom, úgy könnyű vezetni persze, de ami érdekes, hogy néhány helyen azért hajlamos kicsit elúsztatni a hátulját, ami tök jó, csak még nem sikerült teljesen tudatosan irányítani, tehát azt még pontosítani kéne, mert ha ezt jobban ki tudja az ember használni, akkor még jobban is lehet fordítani az autót. Egyébként szépen kigyorsít, meg minden, így a váltó azért küzd az elemekkel, tehát hogy ő nem mindig találja, hogy mi történik. Nekem is azt csinálta olyan szempontból, hogy a egyenes végén még felváltott, nagyon jó, és utána hiába fékezel, mint az őrült, és visszalépsz a gázra, hogy elfordultál, adja azt a magas fokozatot. Tehát ha nem nyomod le úgy, hogy a kickdown kapcsoló legyen, ami kigyorsításnál nem ideális, mert ugye akkor elcsúszik az eleje, akkor nem vált még vissza, akkor még vár, és ez így nem a legoptimálisabb. Ennyi apró hiba volt, egyébként egy nagyon, nagyon kellemes, így futómű feszességet, ilyesmit illetően kifejezetten tetszett az autó. Jani, miatt áttérünk a másikra, Jani említette, hogy azért ebbe a kategóriában az E20-től voltunk elájulva, gyorsan megkerestem, hogy azért az 48.669. 2 másodperccel gyorsabb, azért nagyon másabb. Igen, és igazából 5 lóerő különbség van köztük. Igen. De az sokkal nyersebb volt. Igen. Hát abban van sper, manuális váltós, tehát nem tud belemadhatni. Igen, sok a hátrány. Az egy sokkal nyersebb, ez egy mindennapokban sokkal véletlenül egy komfortosabb autó. Egyébként mennyire furcsa, hogy a Hyundai az i30-en a GTI Golfhoz akarta belőni, pozícionálta, míg az i20-en meg nem abban a kategóriában, hanem felé van belőve. Pontosan, tehát ezért is mondtuk, hogy gyakorlatilag az i20-ennel jobbat lehetett menni, mint az i30-ennel. Igen. Egy picike szünet, és jövünk vissza GTE-vel, meg Golffá változunk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. És akkor már is itt vagyunk, és Golf GTE. Csaba Golf GTE. Nem olyan régen volt Passatunk. Na, amit ma már, az. Igen, ami ma már azért szóba került, és az nagyon meglepő volt szerintem mindhármunk számára. János azt hiszem alkudozott is szokás szerint rá, miután kiszállt belőle, de ez bár szerintem mindennapos. És tényleg annak nagyon jó eredménye volt. Mit várhatunk és mit kell tudnunk a Golf GTE-ről? Nagyon érdekes, mikor a két tulaj beszélgetett, ugye azt állapították meg, hogy mind a két autó hasonló teljesítmény szintű, de ugye a Golf az plusz 300 kg a hibrid hajtáslánc véget, és hogy gyanítom, arra jutottak, hogy akkor biztos, hogy a Polo lesz a sokkal jobb. Meglátjuk, mert ugye, ha megnézzük a listát, ott az a Passat GTE az meglepően nagyon jó időt. 51.467, de igen, alapvetően azért a Volkswagenek között is a környezetében ilyen Polo GTI-k, meg T-Roc 1.5 TSI, tehát hogy olyan autók vannak, amiknél szerintem azt gondolom, hogy nem kellett volna jobbat menni, meg a nagy listában is az volt, hogy az nem volt rossz idő. És ez viszont azért könnyebb, mint egy Passat GTE. Igen, meg ebben ugye láthatóan ültetés van. Igen. Teljesen széria az autó, kivéve a rugót. Tehát, hogy azt mondta, hogy egyedül az ültetés az, ami módosítás rajta, azon kívül abszolút hajtáslánc, minden full széria. Egyedül ez a ültetőszet van rajta, mert hogy az autónak az egyensúlya is más a hibrid hajtáslánc miatt, hogy hátul van az aksi, minden, és így ezzel állították be, hogy jobb legyen. Ez majd kiderül. Ez majd kiderül, igen, de egyébként ugye ez is 1.4 TSI, plusz elektromos hajtás, és így a rendszer teljesítmény, azt hiszem 205 lóerő, vagy ilyesmi, hogyha minden adja magát. Szereti nagyon, nyilván ő is azt mondja, hogy városba csak elektromosan is egy 30 néhány kilométert bármikor szinte el tud vele menni, autópályán meg ott is kellemesen halad az autó. És óvatosan fogalmaztál. Igen. János, hozzád fordulok, a legjobb ezzel a motorral 1.4 TSI-vel szerelt járművünk Volkswagenből egyébként Scirocco 50,800-zal. Nyilván azon nincs rajta a hibrid, se súlyban, se rásegítésben. De te jártál annó tesztautóval, ezzel az autóval, vagy ilyennel, milyen emlékeid vannak?
Alapvetően jó, tehát mikor először Golf GT-t próbáltam ki, utána alkudoztam rá, hogy a Passat GT-t is adják már ide, mert most már kíváncsi vagyok rá. Az egyetlen negatív élmény az, hogy a hibrid rendszer miatt kisebb a csomagtartó, de ez most itt nem fog kiderülni, hogy ez... tehát, hogy alapvetően szerintem ez egy jó, meg nekem ez tetszik, mikor hátul van a cucc, tehát, hogy tényleg kb. Próbálnak egy jó súlyelosztást, igen. Ugye az a Volvo-ban milyen klassz volt, az hiszem V60 volt az? Igen, az abban is így van. Olyan jó mozgott a hátulja. Igen, szóval ez egy jó dolog szerintem. Az, hogy az üttetőrugóval ez hogy fog még jobb lenni, azt nem vagyok benne biztos. Azért a gyár ezeken nagyon sokat dolgoz, pont azért, mert ők is tudják, hogy volt egy jó autójuk, aztán annak az egyensúlyát valahogy be kéne jól játszani. De ettől függetlenül ugye, ha rásegít a rendszer, az egyenesekben biztos jól fog haladni, a kanyarok lesznek érdekesek, de az a szerencsé, hogy ezen is láthatóan egy nagyon jó kontinentál sportkontakt van, tehát hogy én azt gondolom, hogy itt is a gumi kb. Jó lesz. Játszátok le, és akkor egy melegítés van természetesen majd az egyes pilótnál. Megjött a Taycan. Igen. János? Mehető. Mehető. Még a elektromos rendszerénk jobban megy. Egy melegítőkör. Annyit mondott a tulaj, hogy a rajtnál úgy szokott, hogy egy kis gáz, mert a hiába rakott GTE-be, az pufog. A BMW? Az. Jézusom. Tehát hiába rakott GTE-be, leállítja a benzinmotort, egy kicsit megmozdítja, hogy induljon el, és akkor utána nyom padlót. Meg ő azt javasolta, hogy kézűvel használjuk, mert hogy a DSG ebbe se a... acélos. Hát mondjuk ezt a Polo bebizonyította, hogy a kézi sem feltétlenül. Esben nem volt olyan rossz egyébként, igen, csak igen. ez a plusz felváltások. Na mindegy, ennyi volt a... Meg a melegítés alatt te legalább volt ebből a tudsz tesztelni. Nem edítsd le a melegítés alatt. Jó, végig elektromosan, és akkor kész. És akkor vissza egy Egy ilyennel is jól néznék ki, nem János? Háromhajtóssal. Csak. Vagy. Az 67 egyébként. Az első pólós rajtnál a 65-nél egy picivel talán jobb, de azért a 70-et azt nem fogjátok elérni vele. Kicsit lassabban mozdul meg, nyilván azért ezt a súlyt meg kell mozdítani. Hát meg az elején ugye csak elektromosan indul, és akkor utána ugye minden plugin ezre törekszik. Figyelj, viszont nincs kevesebb hangja, mint a Pólónak volt, és azért az elég meglepő. Igen. Olyan szempontból kevesebb van, hogy kevésbé nyikorog alatt a gumi, ha meghallgatod. Na most. Szerintem jobban tapad így. 106 ugye a 108-hoz képest. Igen. Őszintén szóval nem tűnik lassabbnak. Tehát, hogy nem látszik a 300 kg? Nem, a mozgásán sem, meg a dülöngérésén sem. Az elején most. Az nekem jó hír. Igen, akartam mondani, leismerül, meg még elmelegedek. Megyek egy kirándulós kört, csak elektromosan. 51,06. Összidő 1 perc 36,551. Kérlek szépen, a Pólóhoz képest ugye a lemaradása 2 viszont a Passathoz képest az előnye 4. Ez nem olyan rossz. És 2 körön pedig 36.500, 37.0, 2 körön viszont, tehát a második körön már csak 1 tizeddel volt gyorsabb, mint a Passat. Az első körben sokat szer azzal a 4-jel. Érdekes. 51.0. Rossz. Teljesen, szerintem.
régen, még nagyon-nagyon régen, már nem is emlékszünk rá, akkor még azt mondtuk, hogy a már 50-es az jó az idő. 50 az már 50 alá kiből a sportkocsi. Így van. Hát. Ez ma már talán nem igaz, de... Igen. Azóta elkezdtünk UFO időket menni. Igen, az ablaktörlő, igen. Ajaj. Ebbe is bekapcsolt az ablaktörlő. Egyszer pedig nem értem hozzá. Automatán van valószínűleg. Automatán, és akkor itt az egyenesbe most már ezekre figyelgetnünk kell, valószínűleg le kell kapcsolgatni róla. Igen, mert megzavarja, hogy ott a szenzor előtt van a kamera. Igen. Csabi, 51.064, ami azt jelenti, hogy a Passat GT-nél 4 tizeddel gyorsabb, a Pólónál a legjobb idejénél pedig 2 tizeddel, illetve igazából másféllel lassabb csak. Ez egy nagyon jó eredmény. Amit néztünk Janival, hogy nem volt lassabb és nem volt rosszabb a mozgása a súly pluszhoz képest. Nem vészes. Azért könnyedebbnek érződik egy picit a Póló, viszont ez meg erősebbnek érződik. Tehát így, hogy a villanymotor rától kigyorsításnál pont ezt a butaságot így elfeledteti, hogy most a váltó mit csinál, vagy mit nem csinál, mert a villanymotornak az azonnali nyomatéka segít megindulni az autót. Úgyhogy én áttoltam manuálba, de igazándiból váltogatott, megcsinálta, amit kell, és nem is volt zavaró, mert így a villanymotorral együtt már pont volt elég teljesítményes. Nyomtad a gázt, és tök jól elindult. Tehát szerintem kanyarokban nyilván picit veszít, de nem vészesen picit, viszont a kigyorsításokon azt egyből vissza is hozza. Úgyhogy nagyon élhető dolog. Az ültetőszett nem mondám, hogy rosszul működik, sőt, igazándiból tette a dolgát. Valami volt a sikámból, ugye ott balra fordulunk, nem, jobbra, és már a harmadiknál, amikor már tényleg van eleve egy mozgása a karosszériának, plusz még megkapja a jobbos rázóköt, ott a bal oldalt már teljesen összeül. Nem ül föl a gumi meg semmi, de érződik, hogy ott összenyomódik, tehát ott eléri a teljesítő képessége határát, tehát az egy apróság volt. Hogy Monzában a sikánokon nem menjen át a tulaj gyorsan, mert arra figyeljen oda, a magasokra, nem, pláne egymás után. Igen. Úgyhogy ennyi. Úgyhogy azon kívül jó. János, mehetsz. Meg annyi Monzában egykor után lemerült, tehát érdemes mindig kimenni. Nem baj, nem menjen át a sikánon. A rajtnál próbáltam így, hogy kisgáz elindul, és de olyan későn indítja be a benzinmotort, hogy már akkor réggáz kell adni, mert semmi nem történik. Úgyhogy a rajtban sok marad egyébként. A rajtban sok maradt, azt láttam is. Próbáltam, hogy a tulaj kérte, de úgy nagyon nehézkesen mozdul meg. A villanymotor megtolja, de mire a benzin hozzá csatlakozik, tehát nem egy ilyen launch control feeling. De nem véletlen, hogy a Janinak tetszett a GTE kivitel, mert tök jó. És nagyon szerintem golfba még jó, a Passat nyilván az meg a praktikumról szól, de golfban meg egy picit dinamikusabb is, úgyhogy ez egy tök élhető kombó. Igen, ez a rajt, ez veszteséges egyébként. Igen, ott bukik. 67 ugyanennyi volt neked is, ami ugye a 65-ös rajtjánál jobb, de a 70-esnél meg nyilván lassabb, és az átmeneti sebessége is 106 volt a tiédnél, ugye a Polo 108, tehát azért ez a másfél tized az már csak itt a tempókban is látszott, és akkor még ráadásul azt mondod, hogy a kanyarban szenved igazán, vagy ott kapja a hátrányt. Ott kapja. Tehát, hogy összességében akkor valószínűleg egyébként az erők azok meg jók kell legyenek, mert hogy ebből csak másfél tized marad hátrányként, az meg azért akkor alapvetően dicséri a golfot. Igen. És látszott neki is, hogy a sikámból kijövett, a második rázónál még 2 beleült az autó, mert már teljesen összenyomta, és... Már nem tud annyira dolgozni, igen. De nézd meg, szóval azért gyengének, látszik, hogy kanyarból olyan kellemesen 106 ugyanaz. Igen. Tehát ezekkel láthatóan, aminek ki tudjátok hirtelen autózni a teljesítményét, ott nagy különbség nem tud kialakulni. Igen. Tehát, hogy kanyarból kellemesen elindult. Nem véletlen, Jani szerette ezt a GTE verziót, ugye amikor ő nézegetett magának ilyen jellegű autót, akkor ezeket nézegette, a Passatot is. Amikor nekem néztünk autót, akkor is a Passat az egy opció lett volna, csak ugye árban volt egy picit arrébb. Igen.
körre, neked is egy picit az eleje talán elmelegedett, őt is most azt láttam, hogy várnia kellett a kigyorsítással. Időmérés első kör 51,094. 300. 1 perc 36,404. 300-adot kapott az első körön, és 1,5 előnye lett 2 körön. Igen. Tehát, hogy ebből is látszik, hogy akkor ezzel azért megvagytok. Ez kb. Ennyi. ez ezt tudja. Igen. Tök érdekes, hogy a plusz 300 kiló az nem akkora hátrány itt per pillanat, ha a két autót Abszolút. Vetjük össze. Igen. Tehát az, hogy a villanymotor segít a kigyorsításnál, ez pont olyan jó kompenzálja annak a gyengeségét, hogy a váltó felvált és nem indul úgy el. Meg tudod, mi az érdekes? Hogy láthatóan cserébe sokkal könnyebb vele jól menni. Igen. Mert mindketten, tehát ott sokkal nagyobb lett a különbség Igen. a két pilóta között. Egy mérhetetlenül kellemetlen 300-addal kapták ki az első körön, amiből 1,5 győzelem lett 2 körön. Pont azt beszéltük a Csabival, hogy könnyebb volt vele gyorsan menni, vagy hát a maximumán menni, mint a pólóval, mert ott nagyobb különbség volt kettőtök között, és hogy a két autó között azért a súlykülönbség ellenére is az a 1,5 hátrány, amit kapott a Golf, az akkor is a Golfot dicsérik. Abszolút, és szerintem úgy, hogy mondjam, sokkal finomabb jószág. Tehát ezzel kicsit úgy gépészkedni kell, nem mindig azt csinálja, az meg igazából tényleg a sikámból, hogy lejössz és így berugózik kétszer, és akkor az olyan kellemetlen, akkor már annyira így összeül az egész. Azon kívül ilyen nagyon sejmesen lehet irányítani. Nekem az első körben pont a sikán után már elkezdett az eleje elmelegedni, és akkor kicsit elcsúszkáltam, azért lett rosszabb a második, de hogy akkor is az van, hogy tök jó kiszámítható, tényleg a kanyarból kifele tol, és nem azzal foglalkozó, hogy hanyasba vagy, tehát nem kellett a váltóhoz lenyúlnom, semmi ilyesmi. Tehát nagyon kellemesen megy. Úgyhogy összességében nagyon pozitív. Tehát főleg a 2 tükrében az egy sokkal pozitívabb meglepetés, mert az tényleg ilyen 300 kg plusz nem ezt várod. És maga a kanyarban is, ahogy viselkedik, az is egy ilyen tök jó sport. Tehát a GT-t nyugodtan előírhatták, mert hogy úgy kanyarodik, mint egy ilyen GTI, csak kicsivel nehezebb. Ugyanez volt szerintem a Passatnál is a véleményünk, tehát a GT elfelirat a Volkswagen életében nálunk továbbra is nagyon profi. Köszönjük, hogy ma itt voltatok velünk, jövő héten villanyra váltunk, ugye volt olyan Taycan Turbo S-ünk, aminek az időjárás nem engedélyezte azt, hogy a lehető legjobban menjen, hoztunk ebből egy jó gumista jövő hétre nektek, de lesz ellene Tesla is, úgyhogy hiába nem lesz hang, cserébe az óra nem sokáig fog pörögni, jövő héten is tartsatok majd velünk, addig is Insta, Facebook, YouTube, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert, kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.